Na barátaim, akkor megnézzük itt a táborhelyünket Magyar Hermány felett. Itt vannak a sátrak. Szép a táj. Attila barátom éppen fotóz. Háttérben a hegyek, meg éppen hajtják a teheneket befelé. Ott van az itató, amiben fürödtünk. Az meg kirót háttal. Itt megjön a nyáj befelé. Ott hátul meg gyönyörűen látszik a Hargita gerince háttérben, amiről lejöttünk. A második pupa Kakukhegy, onnan jöttünk ma. ...300 tehenet hajtanak be, legalábbis azt mondják. Na csá.